A Valfaris-szel az idei E3-on a PC Gamer Show-n szembesültem először, a bejelentő trailer alapján pedig egyből tudtam, hogy ezt a játékot nem hagyhatom majd ki. Nemrég megkerestem a kiadót annak reményében, hogy hát ha megdobnak belőle egy példánnyal, és szerencsémre pozitív választ kaptam. Szinte azonnal megjött a Steam-es kód. Mindettől függetlenül a Valfaris nem csak hogy olyan lett, mint amilyennek reméltem, hanem az idei év egyik legpozitívabb csalódása is, ami jó pár vetélytársát könnyedén zárójelbe teszi. A következő pár percben elmondom, hogy miért, tartsatok velem! A Steel Mantis nevű készítőgárda számára nem volt ismeretlen a terep, mert a Slain Back from Hell-lel pár éven megvetették a lábukat a stílusban. Első próbálkozásuk vegyes fogadtatásban részesült, de a tapasztalatokat felhasználva szintet tudtak lépni. Főhősünk Therion, aki apja Vrol után kutakodik, célja pedig a Valfaris nevű bolygó. Az egykor virágzó planéta most romokban hever, és a rontás minden betületen megvetette rajta a lábát. Amint földet ér, Therion minden gondolkodás nélkül nekiáll lekaszabolni, aki az útjába kerül. Nem is tehet mást, mert az út hosszú és könyörtelen lesz, ami ráadásul nincsen jó szándékkal kikövezve. A Valfaris pedig nem teketóriázik, szinte azonnal kiteríti az összes lapját, hogy aztán egészen a legvégéig köpni, nyelni se tudjunk. A Run and Gun stílus legújabb trónkövetelője sokaknak a Contra, a Probotector és a Gunstar Heroes leszármazottjának tűnik, és nem is állunk messze az igazságtól. A zsáner adottságain felül viszont saját ötleteket is belevittek a formulába, és azt kell mondjam, hogy ezek mindegyiken nagyon jól beleillik a játékba. Az alapfegyverből, a kardból és egy masszívabb, az energiacsíkot elszívó puskából álló arzenál nem csak könnyedén használható, hanem mindegyike fejleszthető is. A felhozatal pedig ahogy haladunk előre látványosan bővül, az upgrade-eléshez pedig blood metal szükséges, ami felfogható egyfajta shardnak is. A bőség zavara pedig lehetőséget ad arra, hogy megválasszuk a saját játékstílusunknak megfelelőt, amiket a mentési pontoknál tudunk megtenni. Én főként Therion plazma lövegét és az energia visszanyerő kardját, valamint a rakétavetőt használtam. Ezek folyamatos váltásával látványosan lehet brillírozni, és ezáltal legközelebb az én játék stílusomhoz. Az egyik legfontosabb játékmechanikai elem az utóbbi idők egyik legszellemesebb megoldását hozta. A zöld színű Resurrection Idol ugyanis a kulcsa annak, hogy a megfelelő checkpointokat aktiválni tudjuk. De ezzel párhuzamosan úgy is dönthetünk, hogy nem herdáljuk el, mert amíg nálunk van, több életerő és energia lesz a jutalmunk. Mondanom sem kell, de minél több ilyen idol van nálunk, az életerő és az energia is annyival több lesz, egészen a következő checkpoint kiváltásáig. Ezzel trükközni lehet a játék legvégéig, ahol már több mint egy tucat áll a rendelkezésünkre, a legyőzött bosszok mindig növelik a mennyiséget, viszont a kihívás növekedésével mindenképp tartalékolnunk kell belőle. De említhetném a pajzs használatát, aminek megfelelő ütemben való használata visszaküldi a ránk kilőtt lövedékeket. Ennek a jelentőségére csak a kezdetekkor emlékeztetnek minket, de nem árt észben tartani, mert sokszor életmentő lehet ennek a használata. Nem csak az újdonságokban, de a megszokott tartalmi tárházban is a nagyokat idézi a Valfaris. A folyamatosan váltakozó helyszínek mindig egy adott séma reprezentációi, amiket hozzáillő lekaszabolandó ellenfelekkel és bossfightokkal töltenek meg. A bossfightokat pedig külön kiemelném, mert nem csak hogy rengeteg van belőlük, de itt éreztem igazán azt, hogy ez a játék szemben az elődeivel a lehető legminimálisabban frusztrálja csak az embert. Sőt, volt egy-egy olyan harc, amit direkt csak azért rontottam el idővel, hogy újra megküzdhessek benne. Ilyen volt például a Lord Jilskel elleni küzdelem, ahol csak a parryzés használata miatt már nagy élvezet volt harcolni ellene. Persze ettől még tudnak fejfájást okozni egy jó páron, sőt nagyon is, de sosem igazságtalan a helyzet. Ha elrontjuk, akkor az azért van, mert rosszul csinálunk valamit, vagy nem használjuk ki eléggé az adottságokat, helyzeteket. A játékritmusa látványosan pumpáló, egy pillanatig sem akarja véke alá rejteni a célját. De a legmeglepőbb az egészben az, hogy 5-6 órányi játék után is tud merészet vagy újat húzni, például a parry használatát, ezzel masszívan bent tartva minket az események zivatarában. A pozitívumok sorához tartozik, hogy a Slain-nel ellentétben itt még a platform részek is nagyon jól sikerültek. Jól adagoltak, ötletesek, sokszor vegyül a harccal,
viszont sosem túl hosszúak. Az intenzív hangulatra pedig egy jó nagy lapáttal tesz rá az emlékezetes metalzene, ami szerintem még azoknak is be fog jönni, akiktől távol áll a stílus. Említhetném még a grafikai kidolgozottságot is, de felesleges. A teljes mértékben kézzel animált pixel art stílus rettentő jól néz ki, és külön jót tesz az összképnek, hogy a színekkel sem fukarkodtak. Ahol kellett és érdemes volt, ott bőséggel használták, ezáltal sokkal ingerdúsabbá téve a prezentációt. Persze a Valfaris sem egy tökéletes játék. Az egyik boss például simán kicsízeltem mindenféle erőfeszítés nélkül, szóval itt-ott túl lehet járni a játék eszén. Csak saját vélemény, de lehet, hogy a Slane-ben is meglévő dodge néha azért itt is jól jött volna. Ennek a kimaradása egyébként nem lehet véletlen, mert alapvetően nem tartozik a leggyorsabb játékmenetűek közé az alkotás, és a pinpoint irányítás nem hoz hátrányba minket, bármelyik helyszínt is nézzük. Szintén a gyenge pontok közé sorolnám, hogy az életerővel úgy összességében nagyon fukarul bánik a játék, ezzel szemben energiából, már csak a kard miatt is, folyton túltengésem volt. Persze a játék egy bizonyos pontján kapunk egy fegyvert, ami megoldást kínál erre, de mi van, ha nem akarjuk azt használni? Szóval emiatt kicsit balanszoltam volna az ellenfelekből kieső szívek számán, mert a leölt tömegekből csak elvétve találunk életerő utántöltést, ami persze arra sarkal, hogy minél kevesebbet sebződjünk, de egy ilyen játékban ez azért kicsit túlzás. Mindent összevetve azonban az utóbbi időben, de szerintem egész évben a Valfaris okozta a legpozitívabb csalódást a felhozatalból. Egy jó játékra számítottam, és bár vannak hibái, a nagy elődöket utolérő, bizonyos tekintetben pedig azokat lehagyó run and gun őrület lett a végeredmény. Az, hogy a Steel Mantis ilyen sokat tudott tanulni előző játékuk esetlenségéből, hogy aztán ennek a produktumnak az értékeit a lehető legmagasabb szintre emelje, erre tényleg csak a legjobbak képesek. Tartja a mondás, hogy nagy nyomást teszi a gyémántot, és ez most is beigazolódott. A Valfaris a következő játék, ami beáll nálam a mesterművek közé, és nagyon fel kell kötnie a gatyáját annak, aki fel akarja venni vele a versenyt. És hogy mi lehet a csapat következő lépése? Szerintem érdemes lenne kipróbálniuk magukat a Metroidvania stílusban, és remélem, hogy majd így tesznek. Ha tetszett a videóm és először jársz itt, iratkozz fel a csatornámra és nézz körül a további bemutatóim között. Találkozunk legközelebb is. Sziasztok!